Hello, srácok! Ma elérkeztünk az utolsó magyar racsiklubos futamhoz. Hát az egyik legszenvedősebb pálya jön szerintem, talán Sebring. Ugye ez a 7. forduló. Az előző forduló az nekem, hát igazából azért nem lett belőle felvétel, mert nagyjából a második körbe kiestem. Megcsúsztam egy kanyarba, tönkrezúztam az autót, boxba se tudtam visszamenni, úgyhogy igazából azért nincs meg a felvétel, de ebből kifolyólag azt hiszem 14. helyre sorolt a rendszer. Na mindegy, úgyhogy jelenleg ez az utolsó futam ebbe. Reméljük, hogy majd lesz még, meg szerveznek még, én reménykedem benne. Úgyhogy mikor egy 10 percon kezdődik kb, vagy hát akkor indul a szerver. De itt is lesz 5 perc practice, 4 óra időmérő, meg ugye 40 perc lesz a futam. Gondolom a szokásos kétszeres szorzóval van a fogyasztás, plusz ugye legyen kiállás, úgyhogy hát majd meglátjuk. Úgyhogy most megyek föl Discordra a többiekhez, aztán még kicsit csacsogunk, nem sokára indul a szerver, úgyhogy megyek is fölfele. Ja, hát persze. Szevasztok, sziasztok! Szevasz, Tevé. Cső. Csá! Felkészültetek a szenvedésre? Hogy Nem próbálkozott, én ezt kihagyom. próbálkozott valaki egyébként Sebringgel? Persze próbálkoztam. Én szeretem Sebringet alapból különben. A vonalvezetése most nagyon jó, érünk rá. csak hát maga az aszfalt az valami katasztrófa Hát amúgy. az Hát szar, az- de nincs vele bajom amúgy. Én nagyon szeretem ezt a pályát. Hát, ja, amúgy mondom, vonalvezetés nagyon jó, csak... Hát én csak én ne épült FM volna egy 1930-as reptérre a pálya. Nem azzal van a baj, hogy ide épült, csak mondjuk le lehetett volna aszfaltozni normálisan, úgyhogy sokat segített Pont ez volna a, ez a rajta. szépség ebbe a pályába. Hát, ja, Neki nem. vágyni ilyen nagyokat. Hát most gondolj, jó aszfalt, amilyen unalmas lenne. Ja, lehet, így van, ez is igaz. Mondjuk én az FFB-t visszavettem 15%-kal, mert szétrázza a kezemet, tehát hogy... Én 70%-on használom, most 55-ön van, de... Na mindegy, hát nyilván ez... Nem tudom ki, hogy használja. Két fasz a flexpotot, és akkor teljes az élvezet. Ja. Amúgy tervezitek még a jövőben, hogy csináltok ilyeneket? Persze, Mármint, hogy- Zsolt írja majd, hogy a következő versenyt írja ki ennek vége, aztán kezdődik a következő szezon. Na, Ott jó, már azért lesz, akkor- vegyes lesz. Vagy hogy Zsolti, azt hiszem egyik héten tehát egy héten egyszer ezért lesz. Mi az? GT3 egyiken, meg Hyper, vagy hogy? Valami ilyesmi, ha. Majd Aha. most a Zsolti lenémította magát, de majd elmondja. Aha. Azokat nem én szervezem, úgyhogy... Azt tudom, azt mondtad. Hát csak hogy azt hittem, hogy multiclassba gondolkodtok. Hogy együtt a Hyper és a GT3. Az is lehet, hogy nem, nekem úgy rémlik, hogy külön szedi azért, mert nem tudom, hogy miért. Aha. Jó van. Majd Hát lesz abban is kérdezem. kihívás, szó se róla. Azért. Igen. Aki hyperkározni szeret, az... Mert ugye az a baj, hogy most ha van olyan ember, aki mind a kettőt szereti, és most osztott lesz, akkor az meg lehet, hogy jönne GT-vel is, meg Hyperrel is, aztán így Ebbe ez tök jogos. Mondjuk a Hyper meg ugye abban a osztódik, szempontból én is meg ugye, adnám, nem hogy... vagytok olyan, meg ugye nem vagytok olyan sokan, hogy legyen kétféle. Igen, ez is igaz. Ja, azért ahhoz, hogy jó legyen a mezőny, ahhoz már egy 40 fős szerver kéne. Igen. Hogy így legyen benne izgalom. Nem rossz ez sem, mert amúgy a Hyperbe lassan én is bele akarok kóstolni, aztán mondjuk ez lehet, hogy így Hát jó azért mondom, kihívás lenne. Igen. Gyakorlásnak szerintem tök jó lesz, akit érdekel. Azt akkor mind a kettőre tud regisztrálni. Ja, Na mondjuk mindegy. bármennyire én is tudok Ja, jönni, itt a mert én is Zsolti tudok majd. mindig mindenre. Itt vagyok, csak PC-re mentem. Na, Egészségedre. volt kérdés Zsolti, hogy mi lesz a következő, hogy mert én úgy rémlik, hogy azt beszéltük, hogy azért lesz. Egyik héten ez, egyik héten az. Igen, aztán- igen. Akkor jó, Marad. Akkor jó. Holnap ki lesz írva, ne aggódjatok. Nem, Minden. most Mikor csak indul? csak Mikor indul amúgy? Jövő héttel. héttől, ugyanígy. Ja, jövő héten már indul is, az fasza. Aha. 16 hét lesz. Az egész. Mondjuk a jövő héten pont nem tudok jönni, de nem baj.
Hát én meg jövő héttől már azért be tudok ugrani. Meg most mondom, Majd most is jöttem volna már, mert regisztrálsz, aztán- egészségügyileg már bírok jönni, csak most az Na, mi arcéleket- volt? Elszakadt, azért a bicepszemben van ilyen részleges izomszakadás. Aztán Na, nem igazán azt a tudtam kurva. kormányolni egy másfél hétig. Az fasza. Most is csak ilyen nagyon visszavett FFB-vel meg. Ja. Reméljük azért semmi komoly, hogy maradandó. Úgy néz ki, hogy maradandó lesz sajnos, ha nem műtetem Ó, meg. basszus. Nap voltam dokinál, aztán mondta, hogy ez... Hát össze van ugorva a jobb bicepszem, azt mondta, hogy ez magától nem fog visszamenni. És ez zavar, Aha. Ó, bazd meg. akkor meg kell műtessem. De azt mondta, hogy Mi? használni fogom tudni, csak nagyon vigyáznom kell rá, mert most már még egyszer megerőltetem, és ha elszakad, akkor már teljesen el fog szakadni, és akkor biztos, hogy műteni kell. Nem találnak vissza a leszakadt rostok? Nem. Nagyon eltávolodtak, sajnos. Bazd meg. Nem jó. Sajnálom. Nem is tervezett, hogy Felső réteg megműsd. az... Nem tudom. Aha. Majd kedden megyek még vissza, Mi aztán ebből akkor tudunk, kell csak kevesebb választani. Pornhubot kell nézni. Ennyi. Doki is azt mondta. A szükség nagy úr erre, amit mondtak volna. Igen. De muszáj. De muszáj. Haló, szavaztok. Szia. Hello. Hali. Hát vagy megnézed az agymenőknek azt a részét, ahol ugye a Howard kifejlesztett egy robotot, vagy hát egy robotkezet, amit aztán Fiam meg megpróbált is- arra fiam használni, meg is amire. Itt a fiam megosztott egyet, pont van eladó. A Skandergép. Az általánosban a Skandináv. Na hát akkor figyelj, kis átalakítás, és igazából megcsinál helyetted mindent, ami ilyen. Nem kell 1000 forintért van igazából, hogy nézzem, nem kell átalakítani. Meg De- itt a de leírás. Na hát akkor meg... Ablaktörlő. Hát nézd meg itt a motorból van. leírásban, itt picit visszalapozol az általánosba, a cseten itt az általánosba, akkor látod. Mondja, megnézem. Levente Kurva jó osztotta meg. A Bálint megosztása fölött van egyből. Ja, a székes változat? Székes, a széket ingyen adják. Sziasztok, eladó Skander gépem, kis hibás, már csak fel tudja mozgatni a karját, aki lát benne fantáziát, ne tartsa magába. Alkú nélkül a szék ajándék. Milyen kedves azért. 1000 forint végül. Tehát, hogy Na, hát figyelj, amúgy az nem pénz. nem. És nem tudom, 2 diszpezites ödröt is adják hozzá amúgy? Aztán arról nem esik szó a hirdetésben, de majd Mert azért megkérdezem az, üzenetbe. tehát alkudásképpen azért én azt beleírnám, hogy na. Én is, mert az mindig jó az üres diszpezites vödör, érted? És én passz meg, pont a múltkor 3 hete festettünk itthon, azt mondom, veszek egy üres vödröt, tudod? Aha. 8000 forint getsz. Hát, Mi? megnézem, Egy üres azt vödör? mondom, Ne szopass. Egy üres vödörbe, az bementem a festékboltba, nem is tudom milyen márkájú vödör, tehát valamelyik, tehát festékgyártónak a vödre. És nem- Tudás. Azt a nem kurva, az használnám 8000 forint. Tehát most 10.000 forint, 10.000 forint egy üveg, vagy na, egy vödör jupol. Tehát a 25 literes vödörös jupol 11-ért vettem. Hát amúgy Hát lehet, most hogy azt abban kellett 8000 volna, hogy abban valakit az 8000 a obiba vödör. elkapsz. Abban Valakit elkapsz az 8000 obiba, hogy figyelj, ha veszel festéket, akkor öntsd ki a vödröt, meg add nekem, adok érte 1000-est. Érted? Csak mondom a nőnek én is, mondom, akkor most ez hogy van, 11-ért veszem a festéket, akkor mondom 3000 a festék, 8000 a vödör. Vagy mi fasz. Majd a végén az is lehet Kollégám, visszaváltós mondom, lesz. Kollégám azért vitte el kedden haza, szóval elviszem az ezt a 10 perzites vödört. 2 éve ülünk már rajta, mert volt egy kis felújítás. 2 éve Hát dekortunk akkor ő is rajta. tudta, hogy miért viszi Valószínű, el. valószínű, a kurva néked majd péntek. Mondd, Valószínű, mert hogy utólag adjon érte 4000-et. Ja, még akkor És is, akkor még még akkor kedves is is jó jár. voltam. Még Ja. akkor is jó jár. Igen. És még kedves voltam. Mi? A kisebb, mondjuk volt 6000 ér is. Kisebb, 15 literes, szóval Az igen. mondom, mindegy. Túl szapora, basszeg. Hihetetlen. Indul a szerver elvileg? Elvileg igen. Szép lassan. Én Milyen lejjebb kevesen megyek. leszünk csak. Hát ezek szerint most ez ilyen... Még nem csodálom, mert Tényleg? egyébként Sebring szerintem annyira nem népszerű pálya. Szerintem sem. Valószínű. Nekem erőm nincsen most semmi. Kiszipolyoztak ma. bazd. Én lejjebb megyek, Mi? hogy Te se nézzem jössz? a Ne bejelenteket. idegeljél már. Nincs. Állni nem tudok, nincs erőm. Nincs Hát erő. Béla, de hát nem állni kell, az meg De ülni. ülni kell. Ezt nem is értem. Halló, november
127-en van, vagy mi a fasz, és alud, ilyen medence leengedési technológiákat kellett ma megoldolom. 4-et, bazd meg. November közepén. Igen. Hát már jó idő van, érted, még csak nyilván igen. Ja, mondjuk már azért egy ideje Na csak elengedhették bazd volna. neki, persze. Én azt hittem, már túl vagyok. Összepakoltam már mindent a medence, meg a öntözés technikába, be volt dobozolva minden, bazd meg. Na, jó versenyzés nektek, srácok, én lejjebb megyek, vagy ti lementek az Elemúr racséba, és akkor nem zavarjuk egymást. Akkor lemegyünk mi. Elhúzkodom. Okay. Jó verseny, srácok. Kösz. Köszi. Hello. Itt vagy? Ati. Na. Milyen néven lesz a szerver? Amúgy. MU, Magyar Racsi Klub. Aha, én még nem látom. Még én se nyugi. Mindjárt. Az baj, még kódot sem tudok bedobni, mert nem tölt be a konzol. Ja, Nem az tudok jó. betölteni. Az izgi. Kell neki egy kis idő. Ez nem sikeres, hanem pálya alapján. Az a biztos. Mindenki Bahrein gyakorol ezerre. Az ám. Sőt, Mi jövő van héten még lesz egy Bahreinnyel? 4 órás. Hát lesz majd a 8 órás. Ja, a tesztek, a mostani tesztek. Ja, hát az majd 20... Hogy van, az 30-án lesz, és akkor jövő hét végén, 22-én meg a imolai 4 órás. Most így bedobták. De hát nekem most kimaradt mind a kettő. Na, Nálam még mindig semmi. mindjárt. Már De ha van másodperc lobby, kérdése csak. van lobbikód, az is jöhet. Az lehet, hogy egyszerű. Most már van. No, Már tudom dobni. lássuk. Erre általánosba dobom is. Oké. Aha, 8-5. YJ1. De amúgy most már Enter. Na, benn vagyok, fasza. osztoltnál is. Na, hát sokan nem Ügyes leszünk. vagyok. Hát Elmondta, hogy nem is ennyien az. leszünk. Hát Ennyire szebb, hát most erre mit mondjak? Szebbring. Figyelj, keményen szeretik megküzdünk a az dobogóért. Tehát erre csak annyit tudok mondani, hogy itt keményen megküzdünk Ja. a dobogóért. Négyen leszünk. Szegény Attila is, ugye, lesérült, ugye. És főként amiatt nincs azért. A Bence az azt tudom, hogy miatt. 6-ig dolgozott, úgyhogy ő azért nem jön. Ja. Vagy hát azt mondta, Jó, hogy lehet, jövő hogy jön, hét- de hát szerintem nem ért ide. Jövő héten megindul a tükördupla szezon, tehát hogy Hypercar GT3 lesz váltva. És A akkor pályák se most ugyanazok melyikkel lesznek. kezdtek? GT3-ba? Nem, Hypercarra kezdünk. Hypercar? Aha. Jó, hát az Hypercarral nekem kimarad. kezdünk. Miért nem... Ö, Mi az? Miért nem multik lesz? Vagy miért nem... Mert egy-két kevesen nem vagyunk van? rá, nincs értelme múltik. Kevesen vagyunk rá, Egyébként nem tök, akarok tök még. igazuk van. Most ha lennénk 30-an, akkor azt mondom lehet. Akkor már oké. De így nem, így még nem. Meg ezen a pénteki napon gondolkodok, hogy biztos ez a jó. Szombatos nem tudom tenni, meg szerdára se. De most mikor? Hét közben. Mondjuk van benne valami tényleg. Mármint? Hogy a pénteki napon érdemes gondolkodni. Hát az a baj, hogy például a HVML-nek a multiklassz az vasárnap megy. Ugye ott azért, meg sőt az SRC-vel közösen, tehát az rögtön lefoglal 70 embert. A rajtvonal magazin... Itt is van a CC, tehát szombat idős A rajtvonal magazin ők szervezik szombaton, este 8-kor, ők igaz csak GT3-at egyelőre, de ugyanez elég nagy hírverést kapott, meg mit tudom én, úgyhogy arra sokan ugranak, úgyhogy nem tudom, hát ti tudjátok, a péntek az egy járható út, mert az részben eddig is járható volt. Még a csütörtökön gondolkodom, csütörtök esetleg. Aha. Jaj, dupla fogyasztás van, ugye? Jól emlékszem. Igen.
Várja, azt mondja 4 óra, 2 perc egy kör, akkor az 7 kör. Ja, és akkor mondom, hogy amúgy úgy csináltam meg a két bajnokságot, hogy a Hypercarba normális, lesz már mind a két szezonban 2 DLC-s pálya. Tehát, hogy ez, vagy úgy is látjátok. Ez nekem nem gond. Oké, csak mondtam. De van lehetőség withdraw-olni, tehát és nem jár érte büntetőpont 3-szor. Igazániból. Tehát 2 DLC-s plusz még egyről lehet. Aha. Szerintem ez így fair. Szóval a GT-sekben inkább rövidebb pályákat raktam be. Tehát nagyjából ugyanazok a pályák, csak fordított sorrendben, illetve rövidebb változatukban. A Hypercar-osokban meg a nagy pályákat raktam. Aha. Jó Mert van. úgy gyorsabb akkor. Most Hát ezt így érdemes gondoltam egyébként, ki, aztán- az izékra is érdemes rámenni, az alternatív Meg ugye- vonalakra. Ja, hát azok is lesznek GT3-ba, illetve Open Setup lesz mindkettőben. Az jó. Meg ez se ugyanúgy várható, tehát most már inkább random lesz Az az nem baj. egész. Illetve Az a nem végén szeretnék valamelyiknek, nem tudom még melyiknek, egy ilyen szezonzárót csinálni, hogy Hypercar és GTA-ra egybe lesz. Csak hát mondjuk Egy ott a ilyen szezonzáró. pontozást azt hogy fogod tudni megoldani, vagy utólag felviszed Az, valamelyikhez nem, a az már pontokat? nem, hát vagy valamelyikhez fölveszem, vagy az nem pontozom, az csak egy ilyen móka, Ja, értem, aha. ilyen fánba esetleg. Jó, hát majd meglátjuk, mert mondom nekem a szombatok most kiesnek. Ugye emiatt illetve nem is mindegyik, mert nem minden héten van a rajtvonalnak. Azt hiszem 2 A hetente van, többnyire vagy nem hogy. szombaton lesz. Hát jó, de hogy az egyik az pénteken lesz, és a másik, mert azt mondtad, hogy tükörben vannak. Vagy hogy akkor az mindegyik egyik péntek. héten pénteken Hyper lesz, a következő héten pénteken meg GT3? Igen, úgy. Ja, én azt hittem, hogy ilyen egynapos különbségekkel Nem. akarod. Nem, Ja, értem. hetes különbség. Azért mondtam, hogy Értem, 16 értem. hétig fog tartani. Ja, oké, jó van. Bocs, kicsit le vagyok lassulva már, úgyhogy... Nem baj, hát azért mondtam el. De hát ez úgyis ki lesz majd írva, tehát ezt holnap én kiírom. Jó van. Szóval mindenre lesz írva. És hát már ma megvan a szövegben minden, tehát én itt most a héten, meg múlt héten már én már előre dolgoztam, csináltam a bajnokságokat. Így, hogy Attila megengedte, így én most ezt tényleg komolyan gondoltam, tehát tényleg csinálom. Ez a Nuno López. Vannak itt külföldiek is, van Hollandiából is valaki, tehát így... Itt mindenhonnan vannak amúgy közben. Akkor nem négyen vagyunk. Akkor legalább 5-en. Nem, többen vagyunk. Tehát meg valamilyen Félix ma regisztrált például, úgy utolsóra. Tehát Hát jó. szerintem 5-6-an leszünk. Na, hát de akkor lássunk egy kvalifikációt. Nem teli Hol a tankkal francban van a kéne. box kijárat? Hát igen, Hát ez egy igen. mozipálya. Valamint a bejárat, nem a kijárat, mert azt még könnyű megtalálni. Hány körös ez itt? Hány körös kvali? Hát Francia 15 kör, perc. Hát mármint, hogy mennyi Hát az kimerik. 7 vagy 8 kör tudsz menni. Én 4-et raktam most. Összesen, ha zsinórba mész megállás nélkül. Kicsit hidegek, jaj. Kicsit a hidegek. gumik. De csak kicsit. Még nem jöttem rá, hogy miért csinálja, hogy mindenkit bedob a szerverre, úgymond. Garázsba. Valamit működik, de hogy minek azt nem tudom amúgy. Gondolom, hogyha amúgy közben becsatlakoznának, akkor ne kelljen ilyenkor nekik, tudom én. Belódolni, vagy valami. Ah, Ja. Hát valami ilyesmi lehet a háttérben. Meg itt az a jó, hogy ahogy ki a speedből már mehet is az első kör. Hideg gumin. Jéghideg gumikon, Mi az aztán a baj? próbáljál meg értelmes kört menni. Simán. Második kanyarra bemelegszik. Ilyen első kanyar után. Pedig szerintem nem rossz az a pálya valamiért, úgy nem azt mondom, hogy szeretem, de
de nem utálom. Van ennél rosszabb. De nem a pályavonal vezetésével van baj, ez nagyon jó, de ez az aszfalt, az brutál azért. Kapcsolt ki az FFB-t, és akkor nem lesz. Hát visszavettem, ne aggódj, mert Én egy LMP2-es futamot 40 perceset FFB nélkül mentem le, mert nem volt beállítva a FFB reset. Az nagyon durva volt. FFB nélkül menni rosszabb, mint ha lenne. hát van FFB-n, csak nem annyi, mint szokott. Jaj! Már össze is törtem.
Ez kár volt. Hát azt hiszem, hogy akkor... Jaj. Bocsi. Jaj, Már nem arra. köröm vagyok. Nem voltam körön úgyse. Ó, az meg. Ja. Megyek utánad. Ja, itt van a pálya, nem? Valami ilyesmi, azt a szürkét kell követni állítólag, azt mondja. Vagy ez gyorsabb. Tankolni. Ugye a Ferrari is viszonylag jól viselkedik ezen a pályán. Jaj, bocs. Túlságosan utánad akartam Ajaj. menni. Javítanom is kell, hihetetlen. Ja, így is vezetsz, mit akarsz? Itt a pit az olyan, hogy így... Elbasztod. Jaj, tényleg, itt én azt tudom, hogy kell bemenni a pitbe. Ja, itt a Na, akkor jó lesz. nagy eskanyarnál jobbos után van. Ki kell menni teljesen oldalra. Igen, Nagyon csalóka. elég veszélyes. Lehet az utolsó kört inkább ráhagyom arra, hogy megpróbáljam azt. Szerintem itt még soha nem mentem be a pitbe. Amúgy javaslom, hogy ha úgy akarsz pitbe jönni, tehát hogy... Mit akarok mondani? Hogy nem írja ki, hogy pitbe kell jönned, akkor állíts be egy gombot rá. Mert ha úgy jössz be, hogy benyomod, hogy pitbe akarsz jönni, akkor gyorsabban megcsinálják neked, mint egy guricserét, stb. Ha úgymond felkészíted rá az embereidet, hogy jöjjenek elég. Csak arra mondom, hogy inkább a végén csak kipróbálom, hogy hol kell bemenni, mert Ja, fogok aludni. oké. Csak mondtam. Hosszú egyenes előtt fogod látni a mappon szerintem. Két kanyarra, azt hiszem hosszú egyenes előtt. Na, jó. Most már biztos, hogy én is megyek a boxba. Értem, hogy a tankon ezt meglátjuk, megyünk még valamit. Jó leszek sereghajtónak. Hogyha kiütitek egymást, akkor... Jobban lehetek. Az a baj, hogy ebbe a pályába benne van. Amúgy. Hát én nyomom ezt a Season 7-et. Aztán abban az első pálya volt Sebring, úgyhogy az volt az első és egyetlen versenyem Sebringbe egyébként. Délután nyomtam gépekkel egy kicsit, mert elég vicces volt. Hát a boxból érdekesen tud kijönni az AI, azt meg kell hagyni, mert simán bevág eléd. Mikor te gyors körön vagy például. Megtaláltam a bejáratot. És a versenyhosszok maradnak az új szezonra? Ezek a 40 percek? Aha. Az marad. Baj?
Nem. Csak akkor viszont tartsd meg a kétszeres fogyasztást is. Hogy legyen benne valami Az marad. kihívás. Az van, Meg muszáj. még az elgondolkodhatsz esetleg a gumilimiten. Az a baj, hogy annak... Akkor ahhoz kétszeres gumikopást is kéne állítani. Tehát... Hogy gumicsere kijöjjön. Igen, de például, hogyha csak egy szett gumit hagysz, ugye 4 darabot összesen, akkor azért ugye azt kell használnod az időmérőnél és a versenyen is, tehát hogy kurvára kell rá vigyázni. És akkor nem kell a kétszeres gumikopás, csak hogyha 3-4-szer megforogsz, akkor nagyjából bukod a gumikat. Jó, hát azért túl nehezre nem akarom csinálni. Ugye, most igazság szerint, ugye, én értem, hogy nem akarod túl nehézre csinálni. Oké, mert egyébként ha meg esős futam van, akkor meg nem számít bele, mert ugye ha esőgumit használsz, az nem számít bele abban a 4-be. Még ezt nem tudtam. Csak a száraz pályás versenyekre vonatkozik. Balogh Zoltán megtalálta az időt, amit én még nem. Az első kanyarból ott hagytam nagyon sokat, úgyhogy azt találtam most meg. Lehet neked is. Oké, én ezt értem, hogy azt megtaláltam. Hol van a többi? Tehát azt is mondd már el. Mert én bazd meg. Én nekem ennél tudom, hol jobbat van nem az nagyon idő, tudok. szóval nem kell aggódni. Én ennél nagyon jobbat nem tudok menni, egyszerűen. Elengedlek, nem kell. Mondtam eddig, csak Elrontottam. Szarköröm vagyok, úgyhogy mindegy. De köszi. Le is csúsztam az időről, úgyhogy azt hagyjuk is. És vége van az időmérőnek. Log building finished. Állítsunk egy szuper titkos taktikát, amit nem mondok el senkinek. Új gumiteli tank. jó, megtaláltam a Box utcát is, az is lesz baj. De azért elég fura. Ez kár volt mondani egyébként, mert így legalább lett volna valamennyi esélyünk. Elbasszák a Box utcát, azt vissza kell tolatni, vagy valami. Sok időt lehet bukni. Na, hát akkor 5-en leszünk. Ezek szerint. Tényleg ennyire nem szeretik ezt a pályát. Hát látod. Mondjuk tény is való igaz, hogy fix setuppal egyébként nem olyan egyszerű. Az a baj, nagyon keményre van állítva minden autónak a rugózása. A Porsche-t is úgy dobálja, az meg, hogy Jaj. üres tankkal érdekes lesz. Még amúgy, ha mindenki jönne, egy egész jó kis mezőny lenne, ezért 23 fő van beregisztrálva, hogy látom. Jó. Mondjuk most nem tudom mindenki jönni, mert 20 a szerverbe. Ja. Hát oké, csak hogy amúgy... Akkor úgy Hát mondom, tudom, hogyha ennek a 80%-a fixen jönne, az már egy egész jó kis létszám lenne. Hát persze. Tehát... De én nem is tudom, 14-en voltunk legtöbben, 15-en. Ezt én akartam is igyekszem... mondani, hogy ilyen 10-valahányan voltunk max. Aha. Hát most De legutoljára az is ugye jó, a tehát- Spán, azt hiszem Spán mentünk, ott dobtam el.
ugye? Az volt az utolsó, azt hiszem az volt a 6., ott ott Ja, ott nekem jött, igen. 14-re sorolt, úgyhogy gondolom, hogy 14-en voltunk akkor. Ja. Azért volt, hogy többen is, csak hát mikor hogy jönnek rá az emberek. Sőt, bocs, nem Spa volt, most utoljára nektek Fuji volt, előtte volt Spa, csak én Fujira nem tudtam jönni. Fuji volt az utolsó, vagy? Igen. Ja. Pedig azt csipázom azt a Amire- pályát nagyon. Amúgy még jó, hogy nem jöttél, én tisztára kiégtem. Be volt írva eső, hát száraz volt. Engem az esőt se zavart volna, már csak azért sem, mert ugye a 6 órás Fujit esőben nyomtuk le, úgyhogy ez nekem... De nem az. Tehát, hogy volt 3 darab eső, abból az egyik az nem small rain, hanem rain, tehát... És nem esett. Én meg esőgúmival kijöttem, tehát így... Igen, azt mondjuk úgy kellemetlen. Ja, az első etapot 1/1 esőgúmival lenyomtam. Csak mondom. Kérdés nélkül. Hát nem is tudom már melyik versenyen volt olyan, hogy be volt határolva, hogy mennyi gumi van, ugye száraz vagy egy slick gumi. Valakinek már elfogyott, és csontszáraz pályán esőgumikkal volt kint, mert mással nem tudott menni. Ja. Az is izgi lehetett azért. Mert amíg csak ilyen 40-50 fokos a gumid, addig még jó, aztán utána kurva szar esőgumival menni száraz aszfalton. Ja, hát az egész jól bírtad ott, Zsolti, ott a... Hát figyelj, 7. lettem, azt hiszem. Hát csak, hogy még amikor valaki kérdezte is, hogy bírja meg, hogy mennyire melegszik túl, azt mondtad is, hogy annyira nem. Még én hát szerintem jobban megettem a izéket, mint az esőgumit. Hát szerintem ez valószínűleg inkább a jó használatnak. Tehát, hogy hát, próbáltam tempót menni, úgyhogy nem nyilván. Szétbasszam. Például ahol nagyon lassú voltam, az a hosszú jobbos. Ott nagyon lassan mentem, tehát az... Ja, igen. Az a 3 másodperc hátrány körönként, az kb. Csak ott volt érezhető. Hát igen, a többi az vagy lassú kanyar, ahol nem számít. Nem számít, vagy az egyenes, ahol megint. Megint minimális. Mondom, csak ott ez a jobbos volt, ami úgy durva volt. Ja, a 100R, vagy melyik az? Vagy 1000R? 100R. Ja, meg most amúgy a goldos futam is tök jó. A brazilos, 25 perces verseny Hypercarral, egész izgi. Még sajnos nincs meg a goldom, úgyhogy... Én is mit szenvedtem. Én nekem a brazil. Amúgy utálom Brazilt, de egész jó Porsche-val adja. Hát Hypercar Porsche. Ja, hogy Hyperrel mentél? Ja, persze. Egész izgi, amúgy. Csak finoman. Első kanyarba egyenesen. Ha hajrá, senki nem tart vissza. Tudom, én első kanyart mondtam, még azt hittem, meg is előznek, bakke. Nem tudom, nagyon betapadtam amúgy. Jó, itt vagyok. Látom, nyugi. Nem löktelek meg nagyon? Nem jöttél hozzá? Igen? Pedig én úgy éreztem, hogy meglöktük egymást egy kicsit. De szerintem nem jöttünk össze. Bázd meg, lecsúszok az égre. Neki, Balogot utol kell érni. Őt is versenyeztetni kell. Reméljük, hogy elbassza a box kiállást, és akkor nem lesz gond. Ja.
Oha, lecsúszok az űrről, bazd meg. Na, itt nekem nagyon könnyebb benne van, hogy összetöröm, mert nem érzem magam komfortosan a pályán. Nagyon régen játszottam már ezen. Lopez eldobta. Ja. Szerintem az a Lopez baszott ki velem Ujin, ha jól emlékszek. Volt valaki, aki úgy bedobta mellém a kocsit, hogy azt még annyira nem vártam, hogy az pedig már olyan messze volt, és azt hiszem ki is csúsztatott. Olyan szépen előztem Ujin, hogy még vissza is néztem, bazeg. Húva, bazd meg. Ők nem csaták mennek itten, haló. Azért azt nem volt, hogy hagyjam magam.
Bassza meg a jó Hoppá, Isten. hoppá, ezt pont láttam. Baszom. Amúgy abban a kanyarban én is sokszor csináltam ezt meg az elején. Ez volt az első, hogy itt dobtam el amúgy. Ezébe szoktam eldobni, ami itt van jobboson, de szerintem most vagy kb. Abba dobom el állandóan. Ez gyűlölöm azt a jobb Meg kanyart. itt nem szoktam. Az utolsó kanyar, ami félelmetes, én ott sosem tudom kicentizni a falat, hogy ott eljöjjek rendesen. Hát én nem is tudok olyan Ritkán. tempót menni ott, mint amit a nagyok mennek. Én nagyon ritkán. Hogy ritkán megtalálom én ott, de azért nem mindig. Akkor ez ilyen unalmas futam lesz most már.
Ti ezzel a Tiny Pedal-lal nyomjátok? Igen. Közben van szemben? És nem laggolt tőle a játék? Nem. 300 FPS-en van jelenleg. Ezért mondják, hogy ha nem reszeteled ki, akkor elvileg a fék cserét azt bebagolhatja. De lehet, hogy ez már javítva lett közben, nem tudom. Jelenleg nem most van valami update. Most nekem az még nincs leszedve. Én leszedtem Volt azt, rajta. hogy elvileg Windows módba vagy Borderlands-be kell rakni amiatt, és annyira laggoltam, hogy ilyen 50 FPS-en volt. Nekem 190 van most így. Igen. Hát magas, közepes magas beállításokkal. És nincs egy csúcsgépen. Tehát egy 38 van. Meg... És most 150 körül van, de amikor mentem tegnap, azt hiszem egy Bahreint, 50 azért meg te- 40 FPS-sel szenvedtem. Az a telelobbinál nekem is ilyen 120 a max. 150. A telelobbinál. Ez még nincs jól optimizálva szerintem, de ha tele van egy lobby, akkor jelentősen kevesebb FPS-en van nekem is. Igen, akkor gondolom több embert kell betölteni, de nem hiszem, hogy az volt a probléma, mert utána kikapcsoltam, és utána meg egy tök jó versenyt lenyomtam, ugyanígy ilyen 120 körül. Ja, pedig a tájékozás sokat segít. Igen, amúgy jó néha így jó cuccokat állítottam rajta. Hát nekem be van állítva lássam ki előttem mögöttem aktívan, tehát hogy Hypercar-t járom. Ugye az aktív, hogy a MFD tudjam állítgatni nélkül, hogy vissza kéne nyomnom arra, hogy lássam. Igen, nekem is ezekre lenne jó, meg gumihőmérsékletet állítottam be. Van gumihőmérséklet, gumikopás, és igazából csak az üzemanyagfogyasztáson kell lennie a MFD-nek, így mindent látok külön. Igen, erre tök jó. Kialakos sérülés is nekem. A PB, a Session Best, a Steam Best, Last, időjárás, eső, száraz, hőmérséklet, mit tudom én, milyen idő van most, mi várható 7 perc volt, 16 perc múlva. Ezeket én mind látom most így. Hát vagy nem tudom, hogy a Borderlands miatt ennél meg ennyire, vagy nem tudom mi volt. Befordulok. Illetve nekem még van nyomva ezért is. Látom a legmagasabb sebességemet, meg minden kanyarban a legalacsonyabbat. És így kb. Ennyi. Most nekem nem kell. Hát nekem is erre lenne hasznos, hogy ne kelljen lépegetni állandóan, mert én is mindig lépegetek, főleg egy ilyen Ja, multiklasznál. meg a szektoridő. Ah, Szektoridő az- is van. Mindig lépegetni is, hogy gumihőmérséklet, ki van-e mögöttem, mit tudom én, főleg egy multiklasznál azért fontos, hogy lássam, hogy valaki szállingózik-e itt mögöttem Hypercar-ra, vagy nem. De nekem nincs olyan bajom, amióta lenn van azóta. Nekem a 2.34-es az ott van. Azon nincs gond. Ugye most jött ki 2.35. Hát lehet leupdate-lem, azt hátra megoldani, vagy nem tudom, Neked most melyik van? fogalmam nincs. Megnézzük. Olyan elég hasznos, főleg a multiclass versenyben, ami mondjuk endurance is. Gondolkodtam, hogy cserélek autót, de aztán mondom, jó, van végignyomjuk a Ferrari-val az első szezon.
Arra kezdtünk, akkor igaz lesz. És kéne próbálni valami újat. Mert nekem egy pont a Ferrari, nekem meg az a... Vagy a Ferrari, vagy a Lamborghini tetszik még, ami úgy. Én most, amire váltani fog GT-be, azt nem tudom. Mire váltson GT3-ba. Ezért nem olyanra akarok a második ember megy, mert az olyan jobban metás. Ha Open Setup lett volna itt végig, akkor lehet jövök Lambóval. Ezt ki gyakoroltam volna azt. Csúlyba az lesz. Hát akkor lehet majd azzal. Csak akkor legalább megtanulom. Dobd ki. És valami ilyesmi nem gondolkoztatok, hogy például legyen olyan, hogy mindenki bedob, mit tudom én, 1000 forintot egy ilyen versenybe, és akkor lenne valami tét az egésznek. Nyilván akkor nem sok, mert 1000 forint, ha mindenki bejelentkezik, akkor lesz vagy mennyi 10 000 forint, de az is úgy első 3 hely között elosztva, az is valamit is, nem tudom, versenyszellemet indít meg valakibe. Azt csak érted, most azért vannak itt, akik lassabbak jelentősen, ők azért így... Hát akkor aki akar igazából. Aki akar, az fel nem játszott ilyet. Én azon gondoltam, hogy akinek abszolút nincs DLC, annak sorsolok majd egyet mondjuk Az is jól lehet amúgy. a végén. Független, hogy most ő nyeri a bajnokságot vagy nem. Látjuk. De szerintem ez már csak a következő bajnokságra fog vonatkozni. Már most pont nem úgy állok, hogy az beleférjön. Jaj. Elrobtam majdnem. Akkor is volt már pár olyan zásom, hogy majdnem a falba kötöttem ki. Legjobb körömtől még mindig el vagyok maradva majdnem egy másodpercre. Mert 0-3-8-96 a legjobban. Ebből is a tiny pedál szerint. Az ilyen overall? Overall. Az tök jó, hogy még ezt is mutatja. Hát ha csak nem reszeteled. Ha reszeteled, akkor azt elveszíti szerintem. Erre mondjuk tényleg És jó külön- lenne. Külön el tudja bonítani a Hypercar GT3-asot is, tehát most nekem ez a 2.03.896, ez GT-s. Tehát abból is nem is én időt mennék, de... In a box. Lehet valahogy megcsinálom, vagy valamit baszok vele, hogy ne laggoljon. Lehet valami full más okozta, nem tudom. Százalékot töltezte. Ó, azt nem is figyeltem. 86-ra egyszer levettem, és annyira maradtam, hogy 78 kéne nekem. Azt igen. Azt mondta, hogy 74, ezt hol írja amúgy? Ott a legutolsón a pitstopnál a strategy, és akkor azt írja, hogy pit dislap 83% VR-ében jön. Ja, de jó. Ezt sose figyeltem, pedig aztán ott van.
De nekem 75 az csak elég. Hát 86. Csak elég lesz a 75. Ez 9,1 körülzemanyag. Mondtam, elég lesz. Elég lesz az bőven. A 10% ez 3 szek volt. Boxban meletöltől nézted, mert én még ott is egész lassú voltam. Inkább Én rá. is 50-nel jöttem be. Én sem voltam túl gyors. De ezt a boxot én sem vágom, szóval kívülről. Csak úgy köbök. Ózsra számít azért akkor ez, hogy ezt főleg mondjuk egy ilyen pályán, ahol meg nekem legalábbis fura lenne kiszámolni, hogy pont igazából a végén tankolsz, a pálya végén, és akkor a következő köröd már egy új kör. Igen, itt amúgy És mindig azt máshogy számít. kell számolni. Igen. Hát egy picivel máshogy. Ja. Az első kanyart vagy nagyon jól van szembe, vagy bűn rosszul. Még eddig nem tudtam rájönni, hogy ez hogy kéne. Hát én a viszonylag jó kategóriát mondanám magam. Én vagy egyszer futottam meg egy normálisat, akkor vagy azt megtartom, vagy ilyen plusz 4-be vagyok már, plusz 4 tized már a legelső Én plusz 1-be szoktam. Vagy inkább ilyen mínusz 0,2. Egy picit még több rajta javítani. Ha jobban veszem. Csetlem. Most azt hiszem, Rohagy a meg. sporttalmi lesz. Buza. Már bocs. Azt mondják, az nagyon szar. Még nem az igazi. Az képest, hogy 1.0-át úgymond kiadták, a Le Mans Ultimate jobb 1.0-át adott ki. Hát én a Rennsporttal akkor játszottam utoljára, amikor még nagyon-nagyon béta fázisban volt. De én is. Még a legelején valamikor, amikor még talán 2 vagy 3 autó volt benne összvíz, de szerintem akkor jobb volt, mint most. Valamit nagyon félrefejlesztettek. Pont láttam valami cikket, hogy már valami 85 darab újítással készülnek a következő patchre, hogy azért kicsit fura így kiadni egy 1.0-át, hogy már a következő patchre már 80 plusz újítás kell. Vagyis bugfix, meg mindenféle hülyeség.
Jó, nem mondom, hogy rossz játék, mert még lehet belőle jót csinálni. Jó, csak számomra az a furcsa, hogy azért nagyon-nagyon sokáig egy public beta volt. Hogy sikerült úgy kiadni egy 1.0-át, hogy ennyire szar? Hogy rosszabb lett? Holott volt visszajelzésük gazdagon, mert rengeteg játékos, mert rengeteg erős túlzás, hogy rengeteg, de voltak azért játékosok. Igen. Csak hát ugye ez az ingyenes dolog is, ez számomra egy ilyen... Hát... kétélű fegyvernek tartom, azért kíváncsi leszek, hogy hosszú távon majd mit akarnak belőle kihozni. Hát jelenleg most is ingyenes, 2 autó. Hát tudom. Meg egy pálya. Hát jó, csak érted, tehát eleve úgy hirdették az egészet, hogy ez ingyenes játék lesz. Nem kell majd érte fizetni, meg mit tudom én, jó, azt nyilván sejtettük, hogy majd külön kell az autókért, meg egyebekért, de azért nem arról volt szó, hogy amint kilép 1.0-ba, akkor kiveszünk belőle egy rakás autót. És azért fizessék. Hát alapból valami 70 euró a játék, nem? Vagy mennyi? Ez Hát már alapból ingyenes, csak a Deluxe Deluxe Edition-t megveszed, akkor 70 eurója. Azt hiszem 60 meg 70 euró. Hát vagy úgy, de amúgy annak egy kicsit borsos azért. Hát, amit jelenleg tud, az igen. Főleg egy elemúval összehasonlítva. Atya. Jó, egy iRacinghez képest meg olcsó. Jó, az iRacing az azért tudjuk jó, hogy más. Csak mondom. Teljes mértékben más azért az iRacing. Hát a SRC-s fiúk csináltak most egy videót, így összehasonlítgatták a talán jelenleg legnépszerűbb szimulátoroknak az árazását. Ja, Hát messze menőleg legdrágább az iRacing. Voltak költségek, tehát a legolcsóbb volt Nem talán az volt, Nem, az volt a negyedik. Második? Vagy ha... Negyedik. Nem. Ahogy volt, várjál, izé volt... Az AC volt... Nem, R-Factor nem volt benne, izé volt benne az iRacing, az ACC, a Le Mans Ultimate, az Automobilista, meg a... Nem faszom volt az ötödikben, az... Ja, a Race Room. Nem, a Race Room volt az ötödik. Race Room volt a legolcsóbb, azt hiszem. Hát de árérték arányban egyébként majd, hogy nem a legjobb. Az Automobilista azért bukott meg, mert egyébként még árérték arányban az se lett volna rossz. Csak ugye nincsen játékos bázisa. Ja. Úgyhogy azért, de az is valami 70 000 forint, hogyha az összes DLC-t megveszed. Ugye az LMU az megállt 50-ben, 50 000-be. Ha most veszed meg az összes DLC-t, meg az alapjátékot is. És hát nyilván az iRacing az meg ugye az, hogy nem számoljuk, hogy folyamatosan havonta fizetned kell, tehát ők úgy számolták, hogy 2 éves előfizetés. Igen. Meg az összes DLC, összes autó, minden 1.300.000 forint. Kedvezményekkel 900 valahány ezer. 990, igen, úgy meg úgy jött ki a helye. Kedvezményekkel. Tehát miről beszélünk? De értem, hogy ez a, tényleg a csúcsnak a csúcsa, ha úgy mondjuk. De azért ez egy kicsit sok. Jó, de tényleg az mondjuk mellettük szól, hogy az összes verseny, amin indulsz, az folyamatos felügyelet alatt van, tehát hogy folyamatosan ott vannak a bírók, úgymond. Tehát hogy azért nem úgy van, mint az LMU-ban, hogy elindulsz, aztán majd utólag itt riportolgatsz össze mindenkit, meg mit tudom én. Ja, hát oké. Nyilván azért ezt fizetni kell, ez valahol egy érthető dolog. Basszus Gábor, nem bírlak utolérni. A Gábor nagyon jó pilóta. Úgy megy, mint a villámba a szeg. Nyom neki Gábor, nehogy több megelőzzön. Olyan gyorsan, vagy olyan Nem nagyon hallak titeket, úgyhogy... Ja, az jó. Lényeg, hogy nyomjad neki. Nyomom. Ne hagyd magad. Próbálom beérni, de 6 percem van hát, hogy beérjem, úgyhogy...
Kicsit túl hangos az autó, úgyhogy csak így foszlányokat hallok a beszélgetésetekből. Akkor állj már meg és lassíts, halkíts vissza és akkor... Fékezzek, mi? Nem, csak állj meg, kicsit halkíts le és akkor utána mehetsz tovább, addig megelőzlek. Csúsztam ki eleget, úgyhogy Én is basszus. most is majdnem. De mondjuk beállítom, hogy kétszeres gumikapás is legyen, hogy gumicsere is legyen. Igen. Hogy 8 set gumi legyen, mármint hogy 2. 8 darab. Hát úgy. Szerintem meg nem akkor, mert egyet elfogyasztasz ugye kvaliba. Szerintem azért, hogyha cserélni kell egy gumit, akkor szerintem inkább ennyi. De várjál, De mert pont azért lenne jó, mert ugye Várjál, eleve várjál. nem a verseny közepén jössz ki kvalizni, vagy tankolni, hanem ugye kevesebb időre, tehát igazából ha az új gumit rakod fel, akkor kopottal még azt a rövidebb távot úgymond, azt simán meg tudod csinálni. Végül is az is igaz. azt akarom mondani, hogy mondom, a goldos hypercaros futamokra úgy van, hogy ahogy most mondtuk, hogy van egy set gumi időmérőn, meg még egy set a versenyre. Igen. Tehát összesen És ott 2 kétszeres gumikopás? Nem. Nem. Na, hát Csak hát ott elég nagy az eső, hogy megforogsz, meg ABS sincsen. ez igaz a Hypercar-ra. Hypernél nincsen persze. Tehát, hogy ha nem jól sem, akkor elfékezed rendesen. Elgondolkodok, még ezen gondolkodok egy kicsit. Csak meg a gumicserélés ki kéne jönni, ha úgy van. Kétszeres gumikapásnál már. Csak sikerült sajnos. Csak. Nem így akartalak megelőzni. Hogy 40 perc alatt mennyit kopik a kétszeresen a gumi. Hát egy 80, még leszokott kopni, nem? Hát most nekem 85 a legkisebb. 83-ban első. 82-2. De ugye nem arányosan kopik a gumi. Tehát minél kopottabb, annál jobban kopik utána már. Akkor olyan kétszeressel legyen lemenne olyan 50 körülre. Szerintem igen. Az meg azért már sokaknak necces lenne. Úgyhogy amúgy én azért mondom, hogy Plusz elfékezed? Ha nem rakod be a kétszeres gumikopást, akkor én azt mondom, hogy négy gumi. Összesen. Ha meg kétszeres, akkor meg 8. De betromát, hogy 6 legyen, és akkor plusz 2 még felfékezni az első dolgot. Nem? Hát azt is be lehet állítani, hogy 6 legyen persze. És akkor csak az első kecske cseréli, ha esetleg elfékezni. Hát, neki vagy az amit is akarsz. időbüntetés, úgymond. Mert cserélni kell. Jó, meg így gondolom. Nem tudom. Csak ugye nem fogod tudni ugyanazokat a szabályokat alkalmazni a Hyperen meg a GTA-n Ja, nem. valószínűleg. Nem is. Ezt meg így gondolom, mi lesz. Én nem értek hozzá, de szerintem meg azt... Jaj, majdnem eldobtam. Arra azt gondold meg, hogy nem multiklass legyen a város. Ha pont azt mondjátok, hogy kevesen vagyunk rá, akkor ha két felé bontod, akkor még kevesebben. Jaj, megint majdnem eldobom. Akkor még kevesebben vagyunk rá, nem? Hogy Hyper az... Nem, mert vannak... Én is pont úgy vagyok vele egyébként, hogy szeretnék belekóstolni a Hyperbe. Én is de így. nagyon szívesen mennék a GT3-mal. Én például szívesen indulnék mind a kettőn. Azért mondom, jobb, ha külön van. Végül is ebben igaz. Jó, igen, nem gondolom. Mert én is mind a kettővel akarok menni. Mert mind a kettőt szeretem.
Meg hát majd lesz olyan, amikor meg az LMP2 Valami, Hypercar. jó, abban nem gondoltam bele. LMP2 GT. Meg GT-et is szeretnék, tehát hogy itt még lehet ezt variálni. Mondjuk engem a P2, P3 nem vonz. Most figyelj, azért meg lehet venni vele egy bajnokságot szerintem, meg lehet nézni. Nem? P3 az engem, és a P2 az még úgy egyszer próbáltam legalábbis, az nem volt rossz. Na jó, mondjuk a P3-ban a jobb oldali kormánytól szírpart kapok. Hát most még csak egy autó van, majd Ebben jön jobban még kormányos 2. is. Ugye most még csak a Ligier van benne, de lesz Jaguar. Meg nem tudom mi a harmadik, ami még lesz. Ezt én is tudom. Most Fujiba volt egy nagyon jó előzésem, majd emlékszem. Ez jó. Azért de elhúztatok azt a kurva. Ez most nem is nyomom meg, nem is figyelek. Csak beszélgetek. Én is adom és azért is tűfak ki, már majdnem negyedjére vált az utolsó 2 körbe. Úgyhogy most már csak be kéne vinnem. Csak amíg mi itt mögöttetek eldobtuk már vagy 3-szor az autót. Ti Én egyszer egyszer se. Hát ez az. Mi valószínűleg úgy megyünk olyan kört, mint ti, hogy azt nem kell figyelnünk annyira már. Hát ahhoz, hogy mi gyors kört menjünk, ahhoz kell koncentrálni. De az átlagos körünk az olyan, mint nektek mondjuk egy gyors. Körülbelül. Jó, mondjuk én most tört autóval megyek, már lezúztam a kocsit. Bal első felfüggesztésem az gatya. Úgy milyen egy tizeden belül megyünk. Most itt ezével. Hát úgy voltam vele, amikor megelőztelek a első körbe, hogy ez Tiszavirág életű lesz, hogy én második helyen fogok autókázni. De azért csatázgattunk. Ja. Csata mozdulat. Most kaptam egy achievementet, hogy 100 versenyt teljesítettem. Aztán én nem teljesítettem annyit. 50-nél tartok. Kb. Tényleg 3-4. Hát ez stúdió volt. Azért a Porsche-nek jó a hangja. Ja, amúgy az jó. A hangok amúgy rendben vannak. Porsche-nek a Lambo hangja nagyon tetszik. Hogy csak veces GT autók vannak, tehát ezért Audival is mennék meg ilyenekre. Hát pedzegetik egyébként ilyen izék, néhány fórumon olvasgattam, hogy nyilván, hogyha tényleg úgy rendben lesz a játék, meg mondjuk kijön most a 2000, vagy ez az LMP3-as DLC, vagy LMS-es, még valószínűleg jönni fog az IMSA-s, de hát szó van arról, hogy visszamennek ilyen retro autókra. Azért mondjuk tényleg a C-s Merci, hát azért az Zauber Mercit azt adnám én is, tehát azért az... Hát figyelj, bejön az IMSA. Annak nagyon örülnék, mert az IMSA-ban van a... Az IMSA biztos be fog jönni. Az Acura. Hát meg ugye ott van Petit Le Mans, tehát hogy ott is vannak azért plusz pályák, úgyhogy az IMSA biztos, hogy be fog jönni amúgy szerintem. Hát ezek a nagyon... Ugye jön az LMS, ugye most az jön, utána jön majd szerintem az IMSA valószínűleg valamikor. Még lehet, hogy kiadják a frissített skineket ugye 2026-ra közben, mert ugye Q1-ben jön a harmadik DLC, ugye az LMS-ből. Addigra szerintem kiderülnek az új skinek, ugye az izéből, úgyhogy biztos ki fog jönni a 2026-os skinpack. Szerintem azt kiadják ingyen, ha van egy kis eszük. És akkor utána szerintem rámennek az IMSA-ra.
skinpakot ingyen adják. De azt általában akkor szokták, amikor teljes szezon frissítenek, például a veces szezont, az meg inkább ilyen nyáron szokott lenni. Most a 25-ös azt hiszem nyáron jött. Minden DLC-vel adnak majd ki új pályát? Nagyjából. Hogy lesz a... Mind. Mi lesz? Következő valami. A spanyol, azt hiszem. Mi az? A Az Az nagyon jó LMS-be lesz. jön Barcelona. Azt hiszem, még Azt jó összetér. lesz. Meg nem tudom mi a harmadik, ami LMS-ben van. Hogy őszinte legyek. Na mindegy. Srácok, köszönöm a Erre most versenyt. ezt annyira... Én Ja, is. köszönjük szépen. Ja, hát ez volt az utolsó verseny, szóval kiírom a adást úgyis. Jó van. Köszönjük szépen. Élmény volt. Várjuk a Így következőt. van. Ja. Így most, hogy mondtátok, akkor lehet én is megyek a Hyper-re is, meg GTA-ra is. Hyper-ről még úgy sem nagyon vezettem, azt meg kéne. A Hyperbe gyorsan össze kéne dobnom egy skint, azt a következő GTA-ron majd lehet, hogy én indulok Lexusszal már. Szeretem nagyon a Porsche-t tudom. amúgy. Az a baj, annyi autóval indulnék, tudod, mindegyikkel egyszerre sokszor, tehát így mennék ezzel is, azzal is, így is, úgy is. Hát Tudod, cserélges amikor... mindig. De nem akarom, most egy szezont egy autóval toltam le. Tehát ez amúgy vonatkozik majd a következő szezonra, tehát hogy szerintem úgy lesz, hogy a GT3-ban abszolút nem lehet autót cserélni. Hypercarban meg mindenkinek lesz egy alkalma, mert ugye az új lesz. Igen, csak azt neked manuálisan kell mindig baszakodni, ugye? Nem tudom, én ott Hát a Peugeot, csinálják vagy le. Peugeot, vagy Alpine, nekem az a kettő. Ja, érted. Francia gyerek. Nem az, hogy francia gyerek, hanem amúgy, tehát próbálgattam már nyilván ezeket is. Ugye Ferrarit nagyon szeretem, én amúgy is Ferrari dukker vagyok, csak az a baj, hogy már annyira mindenki a Ferrarival megy, hogy már unom. Tehát, hogy már látni is unom, nem, hogy még vezetni. Aztán ezért Nem vagyok úgy, mondom hogy neked. valami mást keresni, és a Cadillac az amúgy kurva jó lenne, de valahogy nem tudom, nekem a kilátás belőle nem az igazi, valahogy ezt nem tudom megszokni. És így a Peugeot meg az Alpine volt, ami még úgy bejött. Mondom neked például, mert azért pályán a 25 perces futam van, hogy azon tudsz, hát ha gól lennél, csinálva egy gyors, aztán menjél, mert amúgy az nagyon jó, Oké, 25 kösz. perces kis vezetés. Nagyon szívesen Én úgy, hogy megcsinálom mindig gyorsan. izéből. Én úgy Például- csináltam meg a Goldot, hogy mindig pitből indultam, amikor Hát jó, csak safety ugye- ratinget akartam farmolni. Ja, azt tudom, Meg a csak az a safety bajom, rating hogy most is farm visszamentem izéba, ugye a beginnerbe, mondom, megyek Portimaon, mert tök jó, szeretem nagyon azt a pályát. Hát 2 futamot mentem, de kár volt, mert Nem tudom, Ami mennyire ott megy, tudod, bazd meg. hogy úgy van, hogy a legjobban úgy tudsz safety ratinget farmolni, hogy teljesíted a köröket, nem kapsz büntetést, azt tudom. meg ilyenek. Igen. És ennyi. Ha valakivel az- koccolsz, az szinte alig von le. Tehát a büntetést ne szerezd, mert az vége. Meg Ja, tud az teljesíteni. invalidlepek. meg a ne DNF-elj, vagy DS-húz. Ne DS-húz. Aha. Ne Hát esd ki ezt a igyekszem, futamból. tehát Ezek amikor nagyon versenyen megnyugsznak. indulok, akkor is, ha javítanom kell, mert mondjuk úgy összetörnek, vagy valami, vagy összetöröm az autót, akkor inkább kivegyek a boxba és megjavítom, és megyek vissza. Tehát én nem szoktam, nagyon ritkán volt az, hogy abba hagytam, DS-kúztam, vagy valami, vagy Nekem is egy-kettő DNF-eztem. volt csak, egy-kettő. Nyilván még a kezdetén rengetegszer volt az, hogy amikor még ugye beta fázisban volt a játék, hogy ugye ledobott a szerver, meg a tököm tudja, ott kurva sok DNF-et szereztem, tehát most megmondom neked, mindjárt rá is nézek egyébként, akkor majd a statisztikámra. Elmondom Hogy neked, most a összesen- brazil pályán az első 30-ban nincsen Ferrari. Hát, Az jó. jó. 45 versenyen 30 volt az összesen, első Ferrari. abból 15 DNF-en van. De ezeknek a Itt- itt- DNF-eknek szerintem a 60%-a az még a beta fázisban, amikor még a legelején. Ja. Hát itt Brazíliában amúgy legjobban a Porsche, meg az Aston Martin megy. Na, hát az Lamborghini, Aston, nem tudom, az Alpine. Aston nagyon jó lenne, de a formára baszottul nem tetszik. Valahogy nem tudom kibékülni azzal az Aston Martin, az úgy néz ki, mint egy repülő, az meg. Ez a baj, főszállsz. Kérsz Oké, felszállás csak- engedélyt, aztán célegyenes végén meg lesz. Nem tudom, egyébként Peugeot meg Alpine nagyon keveset látok. Azt én is, és én is pont azért szerettem. Csak aztán, amikor látod, hogy mit egy másodpercet gyorsabb vagy a Porsche-val, mint Alpinnal, akkor azért Ó, csak tudod, ez is olyan, hogy ugye mindenki mondta nekem annó ugye a Porsche-t, hogy ugye hát a Porsche az mindenhol lassú, meg mit tudom én, tény egyébként, de ha begyakorlod a pályát,
és jó vagy, akkor egyébként nem azt mondom, persze az egyenesekben hoznak rajtad, mert a Mercitől kezdve a Lexusig, meg a BMW-be, az meg azokat egyenesben nem lehet legyőzni. De a kanyargós szakaszokon meg megeszed őket reggelire a Porsche-val. Csak hát ugye ki kell tapasztalni az autót. A fix setup nagyon rossz a izénél, elvileg a Porsche-nél. Igen, a fix setup Openben nagyon jó a Porsche. Úgyhogy én azért szerettem meg nagyon a Porsche-t amúgy, mert ugye már nagyon rááll a kezem. Tehát a Lexus most iszonyat nehezen tudom megszokni. Mentem vele eddig 3 vagy 4 futamot, de nem bírok vele. Jó, srácok, köszönöm a továbbképzést. Aztán lelépek. Jó van. Én is mentem. Hello, sziasztok, köszönöm. Sziasztok. Sziasztok, jó hétvégét, szevasztok, csecse. Hello. Na, srácok, ez volt a első szezon. Hallottátok ti is, hogy akkor jön a második. GT3-ba, Hyperbe, ott nagyon szeretnék Hyperbe indulni, mint mondtam, úgyhogy majd meglátjuk. Hát attól függ, hogy lesz rá időm, mert sajnos a munka az nálam is azért előtérben van ilyen szempontból, úgyhogy igyekszem minél több futamon részt venni, azt reméljük, hogy most már Hyperes videók is lesznek, azt tudja, hogy eséskelés lesz, meg gumikoptatás ezerre, úgyhogy hát majd meglátjuk, hogy mi lesz. Ennyi volt már ez a kis verseny. Hát így jöttem, nyilván nem volt olyan full, de izgalmas, de remélem, hogy jól szórakoztatok. Én küzdöttem, mint malac a jégen egyszer-kétszer, de hát ez már az én bénaságom múlt. Úgyhogy köszi, hogy itt voltatok. Sziasztok, jó éjszakát!